Ritkán beszélünk a könyvklubban fantasyről, pedig nagyon sok felnőtt kedveli ezt a műfajt. Tény, hogy vannak országok, ahol sokkal nagyobb a fantasy szerzők népszerűsége, mint nálunk, de itthon is egészen biztosan ismerik a rajongók Andrzej Sapkowski nevét, ahogyan Geralt a vaják is, sokak szemében kultikus figura. A lengyel szerző regénysorozatának második kötete jelent meg most, a Végzett kardja. Én csak azt olvastam, de beszélgető társam Szatmári Kellerman Viktória, a fordító, ismeri mind a 7 részt, így azokról is tud beszélni. Onnan indulunk, hogy a regényben megjelenő és a fantasyhez nem szokott szemű olvasó számára meghökkentő, borzasztó lények, szörnyek fellelhetők a szláv mitológiában is. Egy jelentős része igen, amit mi lidércnek nevezünk kínunkban, arra körülbelül 30-40 különböző szörny van a szláv mitológiában. Például a strigákkal találkozhatunk Magyarországon is, de ezek inkább ilyen peremvidéken ismertek. Ezért nagyon sokat vettünk át a környező népek kultúrájából. De igen, például az összes vízbe fúlt, amire különböző lények is megfeleltethetőek a szlávoknál, vagy például a sárkányfajták közül is. Van, amit kicsit átalakított, tehát a Sapkowski bestiárium nem teljesen vág egybe a klasszikussal, vagy amit a szlávokhoz köthetünk, de elég sok elemet vett át. Maga a Vaják címadó története is egy lengyel mesének az átdolgozása. Annak az alapja egy Rémséges szörnyetek című lengyel mese. Ki ez a Vaják, tehát ki a főhős, milyen a karaktere, és tulajdonképpen mi a feladata, vagy milyen szerepet töltő be ebben a világban? A Vaják nem feltétlenül egy pozitív szereplő. Még az első kötetben van egy részlet egy régi kódexből, ami a Vajákot kifejezetten veszélyes és gonosz lényként ábrázolja, aki maga is egyfajta szörny, aki veszélyt jelent a világra. De ez aztán a sorozat kötetei során egyre finomodik a számunkra persze. Alapvetően fiatal fiúkból nevelik őket, akikről lemondanak a szüleik, akik fattyak vagy talált gyerekek, és különféle mutációk során kialakítanak belőlük egy szörnyvadászt, egyfajta szuperembert, aki mindenféle főzetek hatása alatt és a testében végbe ment változások szerint képes sokkal gyorsabb lenni, sokkal jobban látni, jobban hallani, és képes leszámolni minden veszéllyel, ami az emberiségre leselkedik. És amikor megismerjük őket, vagy megismerjük az ő világukat, akkor tulajdonképpen már kiveszőben vannak. Tehát valójában talán, ha 4 vajákkal találkozunk, vagy 5-tel a 7 kötet során, ami eddig elkészült Sapkowski szágájából, mert eddigre nagyjából véget ér a világnak az a korszaka, ami tele lenne ezekkel a rémekkel. Sokkal inkább az emberek kezdenek az emberek farkasai lenni. Ez a vaják, ez nagyon is érzékeny. Egyrészt a szíve húzza valakihez, aki ellen azért tiltakozik, de nem nagyon megy távol tartani magát tőle. Másrészt pedig nem szívesen öl. Ez egy komoly válság. Valamiképpen úgy tűnik, hogy ez a vajákok PR-ja, hogy megpróbálják elhitetni, hogy ők lelketlen gyilkológépek, de például a 3. kötetben némi betekintést nyerhetnek majd az olvasók abban, hogy hogyan élnek egymás között, miről beszélgetnek, milyen problémáik és konfliktusaik vannak. Tehát ez egy külső kép, amit harcosként el kell valahogyan hitetni magukról, de nem, egyáltalán nem. És Geralt kapcsán sokszor merül fel ez a probléma, hogy vajon sikerült-e belőle kiölni minden érzelmet, vagy nem. De amint egyre jobban megismerjük ezt a világot, talán egyre inkább az lesz a benyomásunk, hogy bármiféle mutáción mennek is keresztül, lehetetlen belőlük mindezt kiölni. Milyen ez a szerelem? Ez egy boszorkány, akibe ő szerelmes. Igen, egy nagyon különös boszorkány, egy nagyon hasonlóan sokrétű szereplő, mint Geralt a Vaják. Ez egy nagyon szép, nagyon szenvedélyes és nagyon harcos szerelem kettejük között, ami aztán ismét csak végig fog húzódni a következő részeken. Talán nyugodtabb lesz, talán mélyülni fog, de mindenképpen ki fog egészülni még sok elemmel, amit nem tudok elárulni. De sokkal valóságosabb, mint a legtöbb fantasy regényben. Ugye egy aranysárkány legendája terjed ebben a világban, és Geralt azt mondja, hogy neki ez a dolga, hogy mindenféle szörnyeteget elpusztítson, de az aranysárkány soha nem, és egyébként nem is létezik. De Geralt egyébként sem gyilkol sárkányokat. Van ez a
vaják törvény, ami alapján eljár a világban, amiről kiderül, hogy valójában nem létezik. Tehát, hogy gyakorlatilag a saját erkölcsi döntéseit próbálja ezzel valahogyan elrejteni, valahogyan hivatalos formába önteni, hogy kitalálja ezt a törvényt vagy kódexet, ami szerint cselekszik. De igen, ez is maga, hogy keresik az aranysárkányt, aki csak a legendákban létezik. Ez is mutatja azt, hogy valami véget ért már ebben a világban, és hogy teljesen más a motivációja a harcosoknak, mint például Geraltnak. Geraltnak az a fő motivációja, hogy megvédje az embereket a rossztól. De azokról, akik keresik ezt az aranysárkányt, ez nem mondható el. Van, aki csak és kizárólag a páncélját szeretné megszerezni, mert borzasztóan nagy értékű. Van, aki egészen egyszerűen szüzeket akar védeni, ez már a lovagi irodalomból származó csodás eszme, és olyan is van közöttük, aki pedig már a faj kihalása ellen küzd. Ez viszont már egészen modern környezetvédelem. Na és igen, éppen ezt akartam, mert hogy rendben, hogy fantasy, de az ember próbál párhuzamot keresni a való életünkkel, a való világunkkal, hiszen sok ebben a könyvben a filozófia. Sok a filozófia, sok a politika, és politikából egyre több lesz benne, egyre szövevényesebb lesz, és egyre jobban el fog tűnni ez a varázslatos világ mindenféle hivatali ármányok rovására. De egyébként nem feltétlenül kár érte, és azt hiszem a szerzőnek is ez a szándéka, hogy minél inkább közelebb kerüljön, míg aztán a végén talán, vagy mégsem, ez majd kiderül később, megtapasztaljuk ennek a világnak a végét. De hát a kapcsolatok mindenképpen emberiek, függetlenül attól, hogy varázslónő-e és vaják-e, ettől függetlenül egy olyan férfi-női kapcsolatot látunk, ami akármikor megszülethet, akárkik között. De sok egyszerű emberrel találkozunk közben, kereskedőkkel, gazdálkodókkal, nőkkel, akik a férjüket válják, míg az évekre akár elmarad, háborúk zajlanak, vetnek, aratnak. Hát, hogy ez egy nagyon valóságos világ. A tájai például egészen európaiak, néha határozottan az az érzésem, hogy már jártam ott, vagy hogy láttam ezeket a városokat. Néha városneveket át is vesz például a valóságból, tehát, hogy mondjuk Cottbus így jelenik meg, vagy Novigrad, vagy Oxenfurt, ahol az akadémia van, és nyilvánvalóan Oxford. Vissza-vissza köszönnek ezek az elemek. Ahogyan egyetemi városokban vagy kikötőkben járunk, akkor gyakorlatilag egy időutazást teszünk ebbe a középkori valóságban. Most eszembe jutott az a nagyon-nagyon szemetes város, ahol a varázslónővel vannak. Annyira érzékletes, ahogyan lefesti, és mondjuk nem derül ki, hogy mitől lett ez a város ennyire szennyes, de van rá utalás. Például Varsóban, a lengyel fővárosban is van egy hatalmas szemétdomb, ami már a kilátóheggyén nemesült. Elég sok elemet vesz át szerintem a valóságból. Olyan dolgokra mutat rá, amiket nem feltétlenül gondolnánk a középkorról, mert azok a középkori óvárosok, ahol például ma sétálhatunk Lengyelországban, mindig olyan rendezettek, tiszták és illaposak. És ahogyan Sapkowski bemutatja őket ezekkel a szemétdombokkal, pöcegödrökkel, szörnyökkel és orgyilkosokkal, az valószínűleg sokkal közelebb áll ahhoz az elég színes középkorhoz, ahogyan Lengyelországban megélhették. Még egy dolog, kíváncsi vagyok, hogy a hazájában ez a fantasy, ez hol szerepelt? Az első történetet, a bizonyos rémséges szörnyetek példájára még 85-ben írta meg Sapkowski, és először novellák születtek, aztán elkezdődött a regényciklus, és folyamatosan egyre nagyobb népszerűségre tett szert. Kalózkiadásai vannak, talán 4-szer jelent meg, folyamatosan új borítókkal, folyamatosan forgalomban van a róla készült képregény például. Újra és újra feldolgozzák. Sajnos a tévésorozat és a film nem a legjobban sikerült, az itthon is megjelent játék a kiválóbb adaptációk körül való egyértelműen, de Lengyelországban teljes mértékben töretlen a népszerűsége, főhelyen szerepel az összes könyvesboltban. Eleve Lengyelországban kicsit más a fantasy kultúra, mert ott, ha az ember bemegy egy nagyobb könyvesboltba, akkor a fantasy szekción belül a lengyel fantasy az több polcot érdemel ki. Tehát, hogy ez abszolút megbecsült, abszolút népszerű műfaj, sok fesztivállal, szaklapokkal, teljesen máshogyan kell elképzelni ezt, mint itthon. De idén újra kiadták
több könyvét is, megjelent egy novellás kötete, és hát január óta mindenki lázban ég, mert bejelentette, hogy el fog készülni a sorozat 8. kötete, amiről már mindenki lemondott évekkel ezelőtt. Úgyhogy abszolút része a köztudatnak, mindenki olvasta, aki nem olvasta, az is hallott róla, és véremenő vitákat folytatnak 30 évesek arról, hogy melyik a legjobb kötet. Valahogy így kell elképzelni Sapkowskit, ő egy szupersztár Lengyelországban. Vaják, a végzett kardja. Andrzej Sapkowski sorozatának második kötetét, ahogyan az elsőt, az utolsó kívánságot is a Play On kiadó jelentette meg.